dohányzás súlyosan káros. Ben Zoltán vagyok, és a következő kalandunk Székesfehérvár nagy aszfalt rengetegében fog történni. Hú, bazd meg! És az első látvány egy tábla, és ott fut! Mi van? Ott nézzük a marázom! Mi van? Adod a pénzet! Az összes pénzet adod a! Mi van? Adod a pénzet! Adod a pénzet! Adod a pénzet! A Fehérvár ördöge! Nem, menekülj! Na, az ilyeneket nagyon jó lesz a városban elkerülni. Ez rettentő. Ó, látok egy óvóhelyet. Egy tökéletes óvóhelyet a Bokorban. Vigyázz, már megint itt van. Ó, nem igaz. Hú, majdnem meghaltam. Hú, most kiszület, várjál. Valahogy érzem, hogy már megint itt van mögöttem ez a kutyámajom. Nem akarom! És nézzék a fejét! Mi van? Nézd, gyerek, gyere ide! És itt van már megint, nem bírom lerázni. Vége.